Jó balfaszok voltunk, mindkét motor eldőlt, elgörbült a kormány, behorpadt a tank. Ja, hát itt a fájdalmas rész még. Na, sziasztok, srácok! A mai részben erről a gyönyörű 350-es Java Bobberről lesz szó, tartsatok velem! Kezdjük is hát a motornak a külsejével, ezt egyértelműen kijelenthetjük, hogy ez a retro forma nagyon könnyen be tudja lopni magát az embereknek a szívébe. Sajnos fiatalságomból adódóan a Java, mint márka, eddig nekem nem sokat jelentett. Ennél veterán bőrzéken, találkozókon láttunk már pár darabot, de több mint valószínű, hogy főként az édesapám és nagyapám korabeli motorosok fogják ezt nagyon értékelni, hiszen a legendás Java forma most visszatér új technikával, és hát gyönyörűen hozza a régi formavilágot. Nagyon szoros az idő, de azért remélem hallani fogjátok, hogy mit is akarok mondani. Kezdjük is a motornak a kerekeivel. Itt elől 18-as, hátul pedig egy 17-es kerék található. Gyönyörű, sok küllős felnik vannak rajta. Nyilván ennek a takarítása egy borzalom lehet, de valljuk be őszintén, hogy ez egy olyan áldozat, amit minden motoros társam meghozna. Nézzétek meg, iszonyatosan jól néznek ki. Nyilván, mivel ez egy zsírúj motor, új technika van rajta, ABS-es fékek vannak elől-hátul, iszonyatosan jó a fékerő, elől egy 280 mm-es tárcsa, hátul pedig egy 240 mm-es tárcsa található. Ez a felirat itt ne rémisszen meg senkit, ez itt egy szójátékot takar, a Buy Brembo-t. Lényegében ez a Brembo-nak az egyik almárkája, amely a kis és középkategóriájú motorokhoz lett kifejlesztve, hozva a Brembo prémium minőségét, egy kicsivel lejjebb tolt áron. És hát azért mondom nektek, gyerekek, hogy mindenkit elbűvel ez a retro forma, ugyanis ők jelenleg a harmadikak, akik idejöttek hozzám, és most rájönnek a motorra fotózkodni. Továbbra is a fékeknél maradva, szerintem a pedál is tök jó helyen van, maga a fékkar is, és igazából nem volt olyan szituáció ez alatt a pár kilométer. Basszeg, majdnem elestem. Tényleg tök jó helyen vannak a pedálok, jó a kar is. Igazából szerintem a fékre nem lehet panasz, nem tudtam megcsúsztatni, nyilván sokkal menőbb lenne, hogyha be tudnál faralni a vagány megérkezéssel, de ez csak egyéni preferencia, szóval igazából a fékre nincsen panasz, gyerekek. Folytassuk is tovább a gépezetnek az erőforrásával. Ez egy 4 ütemű egyhengeres DOHC erőforrás, a maga 30 lóerejével és nagyjából 32 Nm-es nyomatékával. 350-es Bobbernak van nevezve, de ez köbcentiben olyan 334 összességében. Nyilván azt már említettük, hogy ez az új motor megpróbálja visszaadni a régi motoroknak a megjelenését, viszont ez már egy vízhűtéses blokk, tehát ezek a hűtőbordák itt hát a szemünknek szép, de nem hiszem, hogy ennek sok funkciója lenne. És hát ahogy említettem, pár kilométert már beraktam a motorba, azt kell, hogy mondjam, hogy ez a teljesítmény, amit ad, bőven elég arra a hétköznapi közlekedésre, krúzolásra, tényleg élvezni a napsütést, ami hát most éppen eltűnt, de mindegy, tök jó kis chill ride-ot tud adni, és hozza ezt a chopperes, bobberes, naked feelinget. Az ülésnek tök jó a tapintása, tök kellemes vele motorozni, nyilván ez valami műből lehet, ami itt rajta van, és nekem kifejezetten tetszik, hogy ez ilyen kis kacsafarokba végződik, nyilván ha ráülsz, akkor egy gázadásnál ez megtartja szépen a popódot hátulról, és hát az ülés pozíció meg a stílushoz, ami szükséges, ilyen jó kis chopperes, előreállt lábakkal. Nekem abszolút bejött, én ilyen 181 centi környékén vagyok, nem feltétlenül mondanám azt, hogy nálam sokkal magasabb embernek ezt ajánlom, mert az egyik haverom, aki egy olyan félfejjel nagyobb nálam, ő kipróbálta, elég érdekesen nézett ki, aztán a fele se tudja, nekem ez tökre kényelmes, tök jó az üléspozíció, és hát valljuk be őszintén, hogy ez a legszerényebb kis kisegérből is szerintem ilyen rossz fiút tud varázsolni. Hát nézzétek meg! Nincs olyan ember szerintem, akinek ez a stílus ne állna jól. És abszolút csajozós, azt kell, hogy mondjam. Nálam ez nem jött be, mert eddig csak faszik jöttek ide, de hát remélem, hogy nektek szerencsétek lesz. A rugózása a motornak szerintem abszolút kielégítő. Itt szépen a lebegő nyereg alatt található a hátsó rugóstag. Ez is szerintem mocskosul jól néz ki, tök jó kis éke ez a motornak. És hát ez alatt a pár kilométer alatt igazából teszteltem rossz úton, teszteltem jó úton, erre se tudok igazából rosszat mondani.
Haladjunk is tovább a motornak a feneke felé, meg átjöttünk ide a másik oldalra, ahogy látjátok, ezen az oldalon is van egy kipufogó. Ez nálam az a sarkalatos pont, amiről majd a videó végén beszélni fogunk, ezzel én nem vagyok annyira kibékülve, de haladjunk is tovább szépen a hátsó sárvédő fele, meg a hátsó felni felé. Itt is láthatjátok, olyan a felnének a közepe, minthogyha ez egy dobfékes motor lenne, valamint hátul kis, gyönyörű kis retro lámpákat láttok. Szerintem ez a fenék is tökre rendben van. Nyilván itt vannak dolgok, amiket én átalakítanék, de erre majd még visszatérünk. A motornak a minőségérzete egyébként tökre rendben van. Nyilván, hogyha így mérnöki szemmel nézem, akkor vannak dolgok, amiket meg tudnánk csinálni szebben is. Ilyen hegesztési varratok vannak ott belül a kipufogónál, de nyilván ez nincs a szemed előtt. Annyira nem zavaró, lehet, hogy ezeket csak én veszem így észre. Alapvetően tényleg minden tök korrekt állapotban van, tökre rendben van. Nyilván ezek itt csak matricák rajta, nem festések, de ha összességében nézzük a motort, szerintem ez egy tök minőségi dolog. Innen oldalról tudjátok egyébként indítani a motort, és külön megjegyezném a kulcsnak a formáját. Figyeljétek! Szerintem nagyon király amúgy. Szóval azért a tervezők játszottak itt a dolgokkal. Brutál jó. Rápattanok szépen, aztán nyomunk egy indítást. Ennyi. A fényszóró is szerintem egyébként tökre rendben van. Van itt egy kis villogtató. Tök jó. Ez is egy modern lámpa lényegében, ami a motorban van. Teszteltem én ezt sötétben, tök jól látni vele. Abszolút. Ez a kis fényszóró pedig hozza a formának, meg a stílusnak való elvárásokat. És hát ahogy előbb említettem, térjünk is vissza a kipufogóra. Amint mondtam, ez nálam itt a sarkalatos pont. Szerintem nincs olyan jó hangja, hát de ezt majd ti eldöntitek. Nyilván ehhez a megjelenéshez azért sokkal jobb lenne valami mélyebb, erősebb kipufogó hang, de hát nézzük a jó oldalát, így legalább a szomszédok nem lincselnek meg. Ezt majd döntsétek el, hogy nektek ez így tetszik, vagy sem. Megmondom őszintén, hogy kicsit én szkeptikusan álltam ennek a motornak a tesztjéhez. Ezek a motorok Indiában készülnek, és hát nekem korábban volt egy szuperszokóm, az egy kínai elektromos romoló, és hát ott volt jó pár probléma itt a minőséggel. És itt most ránézel erre a motorra, és ahhoz képest ez ég és föld szerintem. Tényleg tökre rendben vannak itt is a kapcsolók. Nyilván lehetne szebb, de alapvetően tökre rendben van minden. Tök jó a kijelző. A tanknak itt a betöltőnyílásnál a kupakja tök igényesen meg van csinálva, szóval itt is a kormánynál azt kell, hogy mondjam, hogy tökre rendben van a minőség. Megpróbálom megmutatni nektek a kijelzőt, de hát olyan irtózatosan tükröződik minden, hogy lehet, hogy nem sokat fogtok ebből látni. Digitális a kijelző, tök szépen írja középen ott, hogy mennyivel mész, fordulatszámot ott a felső sávban láthatjátok, van egy sebességfokozat visszajelző, ami negatívumot itt tudnék mondani, hogy kicsit itt az ikonok nekem kicsik, és volt olyan, hogy az indexem fennmaradt, mert nem vettem észre, hogy az ott villog, de lehet, hogy csak az én szemem rossz. Ami még pluszban hasznos, hogy van tank visszajelző, így nem fogy ki a benzin, menet közben egyszer csak látjátok, hogyha tankolni kell. Ezek a kis tükrök itt nekem tökre bejönnek. Nyilván, ha ez nem megfelelő nektek, meg az ízlésvilágotoknak, akkor itt le van dugózva, de ennek a helyére normál standard tükröket fel tudtok tenni, de szerintem a formához ez iszonyatosan jól illik és passzol. Van rajta USB-C, USB-A, tudjátok tölteni a kis telókártokat, ha éppen navira vagy zeneindításra szükségetek lenne. Jöjjenek is akkor a negatív dolgok, mert nyilván nekem így tesztelőként nem az a feladatom, hogy csak szépet és jót mondjak a motorral. Nyilván nem kapok ezerbe YouTube milliókat, szóval szét is fikázhatnám akár az egészet, de nyilván ilyet nem fogok tenni, mert amúgy tényleg egy tök korrekt motornak tartom. Ezek is inkább olyan negatívumok, amiket most említeni fogok, hogy inkább ilyen egyéni preferencia. Ja, hát előbb említettem a kipufogó hangot. Szerintem ez gyengőcske.
azért azt valljuk be. És nyilván ti ezt itt azt látjátok, hogy ez itt egy nyíl egyenes kipufogó, de ez csak a szemed miatt ilyen, mert amúgy itt van alul a dob. És a két kipufogó össze van kötve, nyilván a hangelnyelő rész az emiatt a kis doboz miatt van itt alul. Nyilván azt ki kellene iktatni, menne ott az egyenes cső, és akkor iszonyatosan brutál jó hangja lenne, durrogna, csattogna, de nyilván, mint mondtam, ez csak ilyen egyéni dolog, meg hát a szomszédok, hogy lehet, hogy nem igazán kedvelnének. Másik dolog. Ezekre én azt hittem a teszt elején, hogy ezek valami tároló dobozok, de nem, nyilván itt vannak benne a biztosítékok, gondolom az aksi is ott van a túloldalt, a másik oldalt nem tudtam leszedni, szerintem ez borzasztóan bénán jön le, de igazából valószínűleg az életben soha nem fogod ezt leszedni, szóval maximum ilyen évi egyszer, tehát az bőven elviselhető. A stíluson változtatnék én még egy kicsit. Szerintem, de ez is csak ilyen személyes dolog, tök jó, hogy erre úgy készültek a tervezők, hogy ez az alsó rész itt szerintem levehető. Már az sokat dob a motornak a megjelenésén, hogyha azonnal el lenne tüntetve, valamint, hogyha ez az én motorom lenne, nyilván vagy teljes egészében levenném innen a hátsó sárvédőt, és a lámpákat ide felraknám az ülés mögé, vagy pedig itt elcsettinteném, megdurrantanám a flexel. Biztos, hogy nagyon sokat dobna még a motornak a megjelenésén, de mint mondtam, ez csak ízlés dolga, így is szerintem mocskosul jól néz ki, valljuk be. Ami nekem nem volt még szimpatikus, itt a féknél van egy ilyen kis, konzol, ami nyilván megakadályozza, hogy a lábad ne érjen hozzá a forró kipufogóhoz, és ne olvadjon meg a lábad, de én valamiért mindig arra a kis támasztékra nyomtam rá a lábbal. Nyilván ez megszokás kérdése, túloldalról le lehet csavarozni a váltónál, innen, ahogy látom, de innen is le lehet csavarozni, jó, akkor igazából ez levehető, és hát ja, egy hatalmas zicsert hagytak ki szerintem a tervezők, hogy, amint már említettem, ez a motor szerintem iszonyatosan csajozós. Tehát ki tudna nemet mondani egy olyan csávónak, aki egy ilyen géppel jelenik meg elegánsan. Most gondoljatok bele, nyilván egyszemélyes a motor, és hát nyilván nem arra van kitalálva, hogy te a csajodat 800 km-en keresztül hordozd, legyen mögötted egy utas, de szerintem az hatalmas nagy zicser, hogy ez az ülés nem tartalmaz egy kihajtható hátsó ülést. Tehát legalább, hogyha összeszedsz valakit, akkor legalább a kávézóból haza el tudsz vinni, vagy nem tudom, hogyan fogalmazzam meg szépen. Tök király lenne egy kihajtható ülés, erről a neten már láttam egyébként indiai videókat. Szóval ja, nyilván ott egy gumipapucsos egykerekezés után azért tudjad hazavinni a csajt. Egy kihajtható ülés azért tényleg nem lenne rossz ebbe a mociba. A hang egyébként sokat javul visszaváltásoknál, valamint hogyha húz az ember egy jó kövér gázterhelésen. Teszteltem a mocit elég sok környezetben, országúton, városon kívül, arra szóltam vele dugóban, a váltó 6 gangos, kellemesen használható, igazából erre se tudok rosszat mondani. Apró furcsaság számomra egyébként a fordulatszámmérő, sokkal tovább van skálázó, mint ameddig le lehet forgatni a motort. A súlypontja a motornak egyébként eléggé alacsonyan van, tök jól kellemesen lehet döntögetni, valamint alacsonyabb motoros társaimnak is örömmel ajánlom ezt a gépet, hiszen nem az egekben ül az ember. A gyorsulás egyébként szerintem tökre rendben van, olyan 100-110 km/h-ig tökéletesen gyorsul a gépezet, nálam a végsebesség a 141 volt, és hát gondolhatjátok, hogy körülbelül egy nyári szünet kellett, mire 110-ről ezt a 141-et elértük, tehát nyilvánvalóan nem erre használjuk ezt a motort, hanem inkább jogi skrúzolgatásra. Én egyébként mindig is úgy voltam a motorozással, hogy ezt érzelemből kell megvenni, és hát milyen érzéseket is váltott ki belőlem. Az abszolút vagányság az egyértelmű, a forma, az, hogy instant rossz fiúnak nézel ki, ahogy ráülsz, de megmondom őszintén, hogy amit még pluszba kiváltott belőlem, így, hogy ilyen nyugodtságot, tehát chilles gurulás, iszonyatosan jó volt a lelkemnek. Megmondom őszintén, hogy aki így nyomon követi a munkásságomat, az láthatja, hogy jó pár futóprojekt van, és hát most így az utóbbi hetekben az utánfutó projekt, meg a Twingo összerakása azért az eléggé stresszes volt. Nem mondanám azt, hogy ez egy ilyen nyugodt, pihentető időszak volt számomra, megmondom őszintén, hogy a magánéleti dolgaimmal sem voltam teljes egészében kibékülve, de tök jó volt ráülni erre a gépre, nyugodtan motorozni a naplementébe, kikapcsoltam a telefonomat, szartam igazából mindenre, és
egy tök jó kis nyugodtságot adott ez nekem. Itt a 42-es szám egyébként csalóka kicsit, nem a koeficientére utal. Gondolom én, meg ahogy így a neten utána olvastam, ez itt a Galaxis Utikalaus Topposoknak című filmből egy ilyen jó kis easter egg. Ez a 42 a válasz a világ mindenségre, az élet értelmére. És hát nyilván egy ilyen popber az azért jó válasz tud lenni a boldog életre. Így a videó végére készültem nektek egy rövidke kis összehasonlítással. Kornél haveromtól elkértem ezt a gyönyörű 1980-as 350-es CZ-t. Sajnos ez nem konkrétan az a modell, amiről ez az új koppintva lett, de itt is azért láthattok bőven hasonlóságokat, például a tanknak a kialakítása, a motorblokk, az üzemanyagbetöltő sapka. Gyönyörű részleteket fogtok látni, na de csapjunk is bele! Na jó, jöjjön el! Mivel jön, Simpsonnal? Kurva jó! Hát srácok, sajnos történt egy kis baleset. Túl jól ment ez a tesztkör. De hát Kornél motorja megindította a sort, mindkét motor eldőlt. Elgörbült a kormány, behorpadt a tank. Hát lehet, hogy életem első motortesztje az utolsó lesz. Öve is sajnos kapott. Hát ja, ez nem volt most egy sikeres kör. Ez egy kellemes beszélgetés lesz, úgy érzem, holnap a Parts and Bike-os srácokkal. Ha a pozitív oldalát nézzük a dolgoknak, akkor egy olyan Java tesztet csináltunk most, amit eddig még előttem senki sem. Hát most azt is láthatjuk, hogyha a motor az oldalára dől, akkor a kormány elég durván elgörbül itt a tartójánál. Viszont a több mint 40 pluszos motoron szinte minden egybe maradt. Az a kis gumi tartókonzol szakadt le. Itt az oldala is kapott. Hát gyerekek, én attól féltem eddig, hogy el fogok taknyolni, vagy valami. Hát azt nem gondoltam, hogy itt a Dunaparton dől rá az egyik motor a másikra. Ja, hát itt a fájdalmas rész még pluszba. Nem tudok igazából többet hozzáfűzni, gyerekek. Jó, balfaszok voltunk. Miután tegnap feleszméltünk lányos zavarunkból, azért átnéztük a mocit. A kormány szerencsére nem elgörbült, hanem ezeket ilyen, nem tudom mennyire látjátok, ilyen gumi gyűrűk tartják a helyén, azok vannak a csavarok körül, és hát igazából csak a gumigyűrű kicsit arrébb moccant, bár ez így tök furcsa konstrukció, természetesen oké, így elnyeli az energiát, meg a rezgést, ami a motorból jön, de tök furcsa, hogy így annyit engednek ezek a gumik, hogy mindenképpen beleütődik a kormány a tankba. A pedálok azok megúzták, itt kis apró karcolások a tükrön. Hát itt az USB töltő kapott egy kis karcolást, meg itt a burkolaton, de szerencsére nagyobb probléma nincsen. Hát ja, ez ilyen. Meg is oldottam, gyerekek, kapott egy kis sebtapasztot a bibiére, lehet oda még rakunk egyet. Remélem a srácok is poénosan állnak majd a dolgokhoz. Én megyek lassan, szerintem visszaadom a gépet a srácoknak, hát remélem nem leszek nagyon meglincselve, nyilván nem fog nekik annyira tetszeni. Na srácok, le is adtam a motort, hát jót nevettünk a dolgokon, jó kis első motorteszt volt, most pedig igazi férfiként megyek és hazabuszozok. Amiről még nem beszéltünk, az a zár. Ezt a kis gyöngyszemet 2,5 millióért plusz egy kicsiért meg tudjátok szerezni. Nyugodtan keressétek a Parts and Bikes-os srácokat, nyugodtan menjetek hozzájuk tesztre, és hát igazából ennyi pénzért kaptok egy retro köntösbe bújtatott zsírúj motort, garanciával, szóval szerintem igazából nem is kérdés számomra, hogy ez egy jó vétel lenne. Nos, hát ennyi lett volna ez a rövid tesztvideó. Nagyon szépen köszönöm a tesztmotort a Parts and Bikes csapatának. Remélem, hogy a jövőben fogunk még együtt dolgozni, és hát kipróbálhatom náluk az összes mocit, ami van, mert azért láttam jó pár dolgot, amit szívesen elvinnék egy körre. Nagy valószínűséggel már én így motoros videókat idén nem fogok csinálni. Elég hűvöske van már, csak hát nyilván ez volt az utolsó ilyen jó idős hétvége, és hát nyilván akkor addig üssük a vasat, ameddig meleg. Kértem egy ilyen jó kis tesztmotort. Remélem tetszett nektek ez a videó. Nyilván a komment szekciót nyugodtan támadjátok be, hogyha valamin változtatnátok. Nekem ez az első ilyen tesztmotoros videóm.
Ha szeretnétek benne plusz dolgokat, nyugodtan írjátok le, vagy esetleg mi az, ami nem tetszett, és ha még nem tettétek volna meg, iratkozzatok fel, lájkoljatok, kommenteljetek, és találjuk a következő videóban. Sziasztok!